Persze, egyéb csak legyen, jó napot kívánok. Itt van a jegyet. Sokan. Köszönöm. Szia, Vilma. Szervusz, édes. Szia. Hadd kérdem meg, hogy a hölgy már ült valamikor? A lóhátán? Igen. Hát itt fél 15-re. Akkor addig édesapám hozom ezt a jegyet. Ha megadja magát a hölgy, akkor valahol vissza kell váltani, vagy hogy ha el szeretné vásárolni, akkor el lehet. Köszönjük jó? szépen. Na gyere, menjünk vissza. Na, figyelj édes, elindulunk, szépen finoman. Vilma, szépen megyünk. Erősen kapunk. Nagyon jöttem. Szép vagyok fenn. Hoppá, bocsánat. Semmi baj. Bocsánat, csak úgy balba volt. Lassan, minden. Gyere, menj be a helyedbe? Gyere! Úgy. Köszönöm. Azt is fogd oda. Úgy bizony, ügyes vagy. Néma egyszerűen állok okosan. Napig a terve róla fényképet csinálni, hogy így van, és akkor nyugodtan jön. Kelepel, vicces, ugye?